A serleg viszont egyszerűen hozzásám volt az hajra. Hopp, föl, hopp. Hopp. Jaj, de ügyes valaki. Hopp, föl, hopp. Hopp. Hopp, föl, Kata, hopp. Lábra, hopp. Úgy. Hopp, föl, hopp. Mit csinálsz, te? Popolina. Gyere föl, hopp. Hopp. Föl, gyere. Ügyes vagy. Gyere ide a falusz pillanat. Katya. Semmi esélyed ebben a szakmában. Gyere ide szívem. Gyere kukucs. Hol az apa? Hol az apa? Gyere szívem, gyere. Jaj. Jaj, de ügyes vagy, nem érintélek. Hopp föl, hopp. Hopp föl, hopp. Ügyes vagy, nagyon ügyes vagy.